Üdvözöllek benneteket! Éppen szombat van, és mint ahogy a szombatokat általában, a mai napot is szórakozással fogjuk tölteni. Úgyhogy ma egy olyan videót fogunk elkészíteni, amiért Soma szintén nagyon régóta rágja a fülemet, egy kis csavarral. Viszont mielőtt belecsapnánk a lényegi részbe, azelőtt hadd mondjam el, hogy a mai videót a Bravos támogatja. Úgyhogy éppen az egyik 3-1-ben kávéjukat iszom. Egyébként általában 3-1-ben kávékat szoktam reggelente inni, mert nincsen kávéfőzőnk. Szóval a kampánynak a lényege, hogy az 50-szer, illetve 10-17 grammos kiszerelésű 3-1-ben kávékon találtok egy ilyen sárgás-zöld matricát, és azokban a kávékban, amiken van ilyen matrica, azokban van egy számkódot rejtő kártya, amit hogyha feltöltötök a nyeri.bravos.hu oldalra, akkor 61 darab fesztiváli jegyet, illetve egy csomó értékes ajándékutalványt tudtok nyerni. Úgyhogy, ha gondoljátok, csekkoljátok őket. Ami nagyon fontos az az, hogy mindenképpen őrizzétek meg azt a kártyát, amin a számsor található. Szóval most akkor vágjunk bele a videóba. Mint mondtam, soha nagy vágyam, hogy elkészítsük ezt a videót, ahol teszteljük Maki IQ-ját. Viszont arra gondoltam, hogy ne csak Maki IQ-ját teszteljük, hanem Zirgájét is, és hasonlítsuk össze, hogy vajon a kutyánk vagy a macskánk-e az okosabb. És az a helyzet, hogy Somával szerintem elég erőteljesen a macskára, a Zirgára fogadnánk, hogyha most tudnánk fogadni, ugyanis van egy játékuk, ezt mutatom nektek. Ezt a arrébb rakom. Bár eléggé passzolt a képbe, mert hogy ez is ilyen színű. Van ez a játékuk, amit a Tigerben vettem nekik, és kicsit poros, mert most a polc tetején volt egy ideje. Ennek az a lényege, hogy ugye ilyen jutifalatokat lehet belerejteni, és ki kell szedniük a tetejét, a kupakokat, és úgy kell megszerezni a kaját. Na hát, ezt a feladatot Zirga sokkal hamarabb, sokkal gyorsabban teljesítette, mint Maki, és minden egyes alkalommal, amikor megismételtettük velük a feladatot, tehát újból feltöltöttük a cuccot, minden alkalommal Zirga oldotta meg hamarabb, úgyhogy valószínűleg most is ráfogadnánk. De akkor kezdjük a tesztet, mielőtt még ilyen messze menő következtetéseket vonnánk le, anélkül, hogy egyáltalán megnézzük a képességeiket. Úgyhogy ma eldől, hogy vajon a kutya vagy a macska-e az okosabb, mert ez egy rendkívül megbízható tudományos teszt lesz. Nos, az első feladat. Maki! Jaj, de ügyes vagy, nem volt benne biztos, hogy bejöjjön. Nem, ezt nem iszjuk meg, ezt nem. Mielőtt még belenyalnál. Az első feladat. Ez most nem kell hozzám. Ez lesz, ugye? Kiütesd meg. Kibújni a törölközőből. Akkor most a fejére rárakjuk, vagy sem? Úgy te is, hogy kilásson belőle. Jó. Tehát így, mint egy ilyen fej. De várjál, közöltöttem a kamerát. És időzítővel mérni kéne, hogy mennyi idő, nem? Uh-huh. Vakarópont. Vaka. Gyere, köszönöm. Így ide le szépen. Úgy. És akkor most rárakom. Van neki egy ül. Ül. Na most mi van? Sajnos valami hasonlóra számítottam. Maki, vedd le magadról! Mi tényleg, Maki! Ne lépj a telefonra, mert leáll az időzítő, és nem lesz megbízható a kísérlet. Ideges. Nem érti, mi van. Makita! Gyere, Maki! Meg tudod csinálni! Gyere, Maki!
ki. Nem tudod megcsinálni. Meddig próbálkozunk? Sírjek egyáltalán? Hát ez az. Mikor számíthatjuk úgy, hogy nem sikerül neki? Na, most kilépe bőle. Megoldottam. Ez már annak veszi. Számít? Maki, állj fel, Maki, gyere. Gyere, ide. Igen, ez annak számít. Igen, ügyes. Egy perc, 36 másodperc. Nagyon ügyes vagy, nagyon gyorsan levették magadról, hogy mennyire okos vagy, hát ez hihetetlen. Akkor ez egy pont. Ez egy pont. A következő feladat kiszedni a jutifalit a törölköző alól. Nézd, Maki! Itt egy törölköző. Én szerintem jobban fogom úgy menni neki, mert palánk. Igen, nézd, Maki! Itt a jutifalat. Elindítom gyorsan. Jaj, ne! Jaj, elnyomta a Maki. Itt van. Ott van. Jaj, de ügyes! 19 másodperc! Jaj, nagyon ügyes! Van két IKEA-s képkeretem, amit még nem használtam semmire, mert ezeket ilyenek, olyan ilyen mélyek, és az utazásainkkal kapcsolatos dolgokat szoktam belerakni ezekbe. Rárakunk egy ilyen deszkát, és ez alól kell kiszednie a jutifalit. Makita? Jaj, de ügyesen leültél, nézd! Menj át a másik oldalra, hogy látszik a pofája, amit tudok csinálni. Gyere, gyere! Ülj! Várjál, kicsit hátra. Ülj! Maki! Nézd! Úristen! Nagyon gyors! Nagyon gyors ez az állat! Jaj, de gyors! Hát így nagyon ügyes volt, ez kb. 2 másodperc volt. Hát így nagyon jó volt. Olyan büszké vagyok rá, hogy ilyen falánk van. Jó. Még 2 darab feladatunk van. Az egyikhez kelleni fog az a játék, azért is hoztam fel. Nem csak, hogy megmutassam. Ezzel a kupak alá fogunk berakni egy jutifalit. És megnézzük, hogy milyen gyorsan tudja megszerezni. Majdnem megette. Szerezd meg! Gyere, Maki! Nem segítek, nem? Ott van alatta. Nézd! Gyerünk! De, Maki! Leszette róla, és nem vette észre! Egyet. Kb. 25 másodpercben kicsit később indítottam. Ügyes voltál, bár könyve nagyon buta is. Csipás, Maki, igen. Na, és akkor az utolsó feladatunk pedig az lesz, hogy 3 ilyen kupakkal fogunk játszani. Az egyik alá be fogok rejteni. Az egyik alá be fogok rejteni egy jutalomfalatot, most nézd meg, úgy, hogy ő is látja, hogy melyik alá rakom be. Utána kivisszük őt a szobából néhány másodpercre, egy fél percre körülbelül, és amikor visszahozzuk, akkor megnézzük, hogy emlékszik-e, hogy melyik alatt volt a jutalomfalat. De úgy látom, ő úgy gondolja, hogy mindegyik alatt van. Ja nem, csak meg akarja enni. Nem rágjuk szét. Nem rágjuk szét, kis bocs. Gyere ide, gyere ide. Aki itt van, ülj. Úgy. Még látszanak. És nézd. Jaj! Na, Maki! Maki, ott van. Ott van. Jó? Jó? Apa kivisz. Maki! Na? Üljünk ide le. Várjál. Jól gondold meg, mert nem bolytatod fel az összeset, akkor nem nyersz.
csak az egyiket, amelyikben volt a gyuti falat. Az kell, jó? 3, 2, 1. Jaj, de ügy, azért megszagolta a másikat is, de ott nem volt semmi. De Maki? Hiszen most ráfeküdt. És most keresi? Akkor nincs. Hogy felborította? Maki, ügyesen megoldottad a feladatot, csak nem teljesen, tudod? Na. Megvan, jaj, de finom, igen. Ügyes. Ha emlékezett rá. Szerintem ez pont a tér. Megszagolta a másikat is. De csak a biztonság kedvéért, ezt már elrágtam. Hogy nem került bele új. Igen, véletlenül nincs hallatta még. De célirányosan amúgy oda ment. Én még egy dolgot tesztelni szeretnék, mert több videót is látunk, ami ilyen kutyaikú teszt volt lényegében, de nem mindegyikben egyeztek a feladatok, és én nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ha a fejét is letakarjuk a törölközővel, akkor milyen gyorsan szabadul ki belőle, mert én biztos vagyok benne, csak egyet talált meg! Na szép! Minusz pont! Na csak, Maki! De nem, akkor azért jött ide, még én fogtam, ide felraktam, és folyamatosan jött ide, hogy ő érezte, hogy van még egy. Jaj, csak egyet tudtál kitúrni, a többit meg majd apa kiszedni neked, mi? Elkényeztetett egy állat. Jó, nem mondjuk le. Szóval, én biztos vagyok benne, hogy ha a fején is rajta van a törölköző, akkor sokkal jobban zavarja, mint hogyha nincs. Vaka. Úgyhogy most kipróbáljuk ezt. Gyere ide, Maki! Gyere így. Ülj. Maki! Jaj, ne! Hát persze! Hát persze, hogy jobban zavarja! Ügyes vagy, Makita! Ügyes vagy, igen! Te vagy a legügyesebb. Az se volt, Jani. Új őridő, azért valljuk be. Még? Kb. 10 másodperc van. Igen, és a legtöbb kutya csak így kibújja, kihúzza a fejét belőle. Jó, hát a pici lábaival, hát tudom már. El se éri a fejét. Na. Azért a képességeihez mérten nézzük a dolgot. Nagyon ügyes vagy. Itt a végeredménye, mert hogy most számoltuk össze, hogy hány pontja van. Úgyhogy jöhet a macskusz, kitekaktusz. Meglátjuk, hogy melyikük a gyokorja. Jól baj, jól vigyögés. Itt van a következő alany, és az első teszt, amitől szerintem le is fog rohanni rögtön, úgyhogy szedhetjük össze újra. Meg megrázzuk a fejházat. Nem izu. Siker. Ok, 9 másodperc. 9 másodperc, úgyhogy egy picit előbb indítottam. Megjönni, megvered ezt a kutyát, mi? Na, akkor takaró. És hát törölködő. És Juti Fali! Juti Fali! Innen egy szirkusz, mi van itt? Nézd! Ide rakom. Oda rakom be. Ott van alatta. Nem a kezemben van. Indítsd el. Zirga, itt van alatta. Na? Ajaj. Az a baj, hogy a macskák eleve sokkal kimértebbek. Mm. Előbb inkább lenyalogatja az összes ujjamat. Zirga, ne hagyd cserben! Rád fogadtunk gondolatban! Zirga! Ne már, haver! Mutasd meg ki még egyszer. Akarat erőben győztes. Jó, ez megnyerte a kutya. Ez nem is került neki. Nem, egyértelműen nem. Van állattárad, hogy felfalad? Hogy felfalad? Szóval itt az akadálypályánk. Körülbelül így volt Makinál is. És egy juti falatot berakunk oda. Te látta, hogy beraktad oda? Láttam. Ja.
megvan. Hoppá! Az a baj, hogy nem mértem az időt, de majd úgyis tudom, hogy látjuk a kamerát. Igen, szerintem is 30 másodperc alatt van. Jó. Jöhet a poharas próba. Te már tudod, mi ez? Tudom, hogy tudod. Ne nézd csak. Itt van, nézd. Ezt nézd. Nem! Harminc másodperc alatt volt, azt tudni. És akkor most, amitől nagyon tartok, a memória gyakorlat. Azaz, hogy megint csak meg kell jegyezni, hogy melyik alatt van. De igen, pont ezt akartam mondani, hogy szerintem csak neki fog menni, mint egy dubad, és mindent felborítja. Zirga, gyere ide! Zirga! Zirga? Melyik alá rakjam? Középső. Zirga? Vagy nem, tedd a legtávolabb üvem, a kutyának is ott volt. Zirga? Ide figyelj! Jó, látta. Az biztos, hogy látta. Vidd ki. Itt nem lesz olyan könnyű, mint a kutyát. Igen, üdvünk. 1, 2, 3, 4, 28, 29, 30! Gyere, gyilkos, gyilkos. Ne figyelj. Jupsz. Össze kell szedned azt, amiben volt a kaja. Melyik már erre nézett. Már arra nézett. Na, mehetsz. Ajaj. Elbukta. Tudtam, hogy mindent megszagolgatja. Igen, szag alapján tenne már. Tehát a memóriája nem jó, de szag alapján tudja, hogy melyik alatt van. És meg is szerezte. De ez nem képesség tesz, hanem intelligencia, te ezt elbuktál. Kutyák győzelme. Pedig én bíztam benned. Igen, még mindig macska kajaszagú a kezem, jól érted. Lássuk. Ügyes vagy! Jaj, te ügyesed a kis tica! Aki sose hagyja, hogy megnyomorgassa. De most hagyja. Hagyja nekem. Igen. Azért büszke vagyok rád, mert sokkal jobban teljesítettél, mint mondjuk Jenna Marbles kutyái. Na, tedd föl az igapont számát, csinál a fejed mellé. Csak tele van szőrrel az arcom. Íme a pontszám. Ezek szerint a kutya győzött, de lehet, hogy a pontszám alapján egy picivel győzött, nem? Szóval, Maki nyert. Elnézést kell, hogy kérjünk tőle. Zirga meg letelepedett ide a szőnyegre, vagy mi az törölközőre, és így várja, hogy mikor adunk neki több kaját. Hát ennyit az állatainkról. Köszönjük szépen a Bravosnak, hogy támogatták ezt a videót. Ne felejtsétek el keresni a Bravos 3-1-ben termékeket az akciós matricákkal, hogyha szeretnétek mindenféle értékes ajándékot és fesztiváljegyeket nyerni. És ha szeretnétek még valamilyen állatos videót és van ötletetek, akkor írjátok meg nekünk a kommentekben, és legközelebb találkozunk. Sziasztok! Köszi a segítséget! Nagyon szívesen. Mindig szívesen segítek állatos videót. Nagyon rá vagy kattam be ezekre az állatos videókra. Igen, mert ezeket poénál készíteni. Mert hülyét az állatot.